Háztok. És már menjünk. Ok, go. Csak hozok aranyomat magammal. Már nincs almát köszönjek magamnak. Én is, mert ott azért brutálisak jönnek. Na, én már ott szaladok. Hova menni? Hol van? Oké. Hú, vagytok melyik szigeten? Go. Ja, Először ezt a télevikét megölöm, már kell a kardja, olyan cuki kis kardja van. Ne, és lepélje. Ott. Ja, itt vagy, csak hogy hú van az az Endernek. Itt vagyok. Ez jó lesz haza videó. 70-et kaptam a gyerektől. Itt a rolka. Martinka. Na jöjjük. Ott van a ketten basszus, ott a hiszem, Dávidka meg ez a vagyok. balfék. Akkor, ne. Jaj, bocs, majdnem lelöktem. Ok. 64 alpét 200 beér, ez kicsit kevés lesz. Belém üttél, bazd meg, ezt már hogy csináltad? Ez itt hátad mögött voltam. Az igen. Itt a zsombika bedöglött. Ú, bazd meg, nem döglik be. Ja. Arra. Hát most mit ér a Henry-se van, bazd meg, ilyen 3-as kardom van. Hát jó van. Nekem meg csak tör 3-as, szóval. Mi tört össze? Szólok, ha bajba kerülök, jó? Itt van átszálári bomba, most öltetem meg. Ütöm, begyulladt. Begyulladt. Bazd meg, belagoltam. Tetszik nekem. Megdöglök, bazd meg, segíts, meghallok! Kész, ennyi voltam. Martin, Ennyi gyerek. voltam. Majd beopézok. Na hát, oké. Na. Komolyan bedöglöttem. Szedjük már szét. Itt van a szigeri. Azt gyors lelököm. Jövök, hol vagy? De csak Vidi van azért, de mondd már meg neki, hogy Vidi van, azért öljük. Erre hát nem várjuk neki. Itt Zoli papa. Kittank. Hozok valami jobb kardot, mert ez a tör 3-as semmire nem lesz elég. Semmire. Én 5-ös karddal kimenjek. Én meg L4-essel. Vagy súlyt 4, nem tudom. Súlyt 4, hát a 2 zsáki 2. Hol vagy, Krisz? Mit vagyok? Hát jó, de hol? Jó, gyertek Smarira. Akkor megyek én is. Hát nagyon nem. Hát én nagyon, azt mondja, van irány. Cuki cukor. Csodál, hogy nem hagy. Mi ne? Ez mennyit visz, várjál, állj meg. Én ne. Ez majdnem meghaltam. Van horgászbotom. LOL. LOL vagyok. Nem tettek olyan. Ne jön, ez király XP, az velem van, ne öld királyt. Hát. De fa. Ez, és megölte. Azt hittem, hogy lehet az én kisfiamnak. De... Ajá, veszek itt almát. Mert itt elvileg...
De te nem ha voltál amúgy Zoli. Ó, mi az? Ó, az hogy? Ó, megölted? És mi volt nála? Csak azért, mert nekem adott 9 OP-t. Kapsz. Ender not mögött szaladgálj, diassap meg vasmár. Gyere, hol vagy? Hát, én is. Gyere Zoli, kapsz hármat, gyere tessék. Nem trollrézok én. Én az ilyen parasztosan volt, nem trollrézok én. Meg vasmár. Mi vagyunk a legmenőbb. mi. Van itt egy full dia, ami persze Zoli papa. Hát... XD. Hát köbe. Itt van Super Oliver. Ő veled van? Jó, akkor. Szabad the show! Gyere izére, hallod, Krisz, gyere izére, Smaira, Minek? Smacira. Kempelkű. Én most James Copy leszek egy picit, jó, menjünk Kempelin. Menjünk Kempelin. James, Jézusom, ott van Hot Wheels. Ő az Hot Wheels. De az Hot Wheels. Itt vagyok a smari, vagy. Oké, király. Ja, az Daniel. Oda, utána megyek. Na, mégse le fog lőni szerintem. Hát jó, akkor. Ne. Basszus, ne! Le fog lőni, megölt. Az hogy ölt meg? Megölted? Azért... Hol vagy? szabadszotta. Itt Mi? vagy Super Oliverre. Ne, ja, ez jó van, ez Zoli. Zoli, adsz valami jó kardot? Kitbok. Várj, ezt én is le tudom mi. Ahogy lehív, már le tudom én is. Majd bedobom meg sem. Jó, hát eltüntették az itemeket. Mindegy. Már lehívtam. Az igen, még adott encsist is a gyerek, 3-at. Ki? Ahogy Ő is velem mondta. a... Kötsze. Én átjövök kicsit de kempelni ide havasra. Segíts már, a gyereknek full XP-je volt. Annyi XP-je volt, mint a fene. Már nem, már összeszedtem az XP-t. Volt kb. 8-szor, 15-ször 64 XP-je Ott vagy, volt. látlak Zoli. Itt vagyok fönt a smari. Én most bejöttem enchantolni. Hát oda... Csezd ezt a videó, hogy te enchantoltak. Én most enchantolok, mert én ennél vagyok. Sziasztok!